Sziasztok, Michelle White vagyok. Kíváncsiak vagytok, melyik lesz a legforróbb éjszaka az idei nyáron? Én elárulom nektek, július 3-a. Gyertek el a Club Feverbe, és ti is a részesei lesztek. Aki bikiniben érkezik, az esélyes lesz az Est Bikini királynője választást megnyerni, komoly pénznyeremények lesznek, utána pedig egy vizes pólós versennyel dobjuk fel a hangulatot. Igen, az még nem ment ki a divatból, mi megcsináljuk, mi ott leszünk. Bulizzatok velünk július 3-án a Club Feverben. GRX-el és velem. Találkozunk! Szombaton a Club Feverben. És hát a lányok figyelmébe ajánljuk viszont ezeket a kis cuki húsikat itt, akik ilyen sortba fognak megjelenni, és nagyon-nagyon-nagyon fogjuk élvezni az estét. Kíváncsiak vagytok, melyik lesz az igen? Na mit nem mondtam el megint? Furcsálod? Jó így! Hagyjál! Pont oda rám csöpög. Találkozunk! Szombaton a Club Feverben. Bikini királynő is lesz, meg vizes pólós verseny is lesz. Na! De jó! Segmosás. Hozzak szappant, Na, mindenki jó! Sirárd nyilatkoz a BBC-nek. 5000! Nem mondom,